Több száz motoros kisgyermek hívta fel a figyelmet arra, hogy a jövőben tisztább és élhetőbb Budapesten szeretnének élni. A gyerekek körbe motorozták a Hősök terét, hogy így adjanak nyomatékot kívánságuknak. A levegőmunkacsoport szerint jó lenne elérni, hogy legalább akkor visszafogják az autóhasználatot az emberek, amikor erre van lehetőségük. Egy igazi motoros banda lepte el délelőtt a Hősök terét. Ők nem balhézni jöttek, ennek a bandának a tagjai igazi szelíd motorosok voltak, akik még a szüleiket is magukkal hozták. A kisgyerekek és a szüleik azért jöttek ide, hogy egy tisztább és élhetőbb fővárosért küzdjenek. Szerint manapság nem egyszerű az egészséges életmódra nevelni a gyerekeket. Nagyon nehéz ugye a mai modern világban, tabletet néz, nyomkod, de odalent a játszótéren szerencsére még gyerek próbál maradni, úgyhogy biciklizik, mászókázik, futkározik. Hogy felhívják a figyelmet a tiszta levegő fontosságára, egy kört is tettek a Hősök terén a kis motorosok. Előtt egy-két bátorító puszi még belefért, de volt olyan kis induló is, akit a szülői közelség sem nyugtatott. Miután mindenki elkészült, elindult a konvoj. A szervezők szerint Budapestnek még van hová fejlődnie tisztaság szempontjából. Budapest az elmúlt években sokszor végzett a szégyenlista hátulján a légszennyezés tekintetében. Az idei évben csak azért nem tudunk erről számot adni, mert nem működik megfelelően a mérőhálózat, nem tudják karban tartani őket, így igazából nincs is ismeretünk és tudásunk arról, hogy mennyire szennyezett Budapest levegője. A motorozással egyéb szervezők ugyanis minden résztvevő gyereket meghívtak az állatkertbe is.